Hallócsóztak, én Bence vagyok, és folytatnánk az MC Origins szerveren való minigameplayünket, és itt van velünk... Oké. Egyébként Orange, de hagyjuk. Persze nem a szerveren, mert az milyen lenne már, csak itt Skype-ban beszélgetünk. Most menjünk erre. Menjünk erre, mondom. Úgy. De menő! Ezt már elkurtam, jó, hagyjuk. Miért nem tudok fordulni? Hagyjál békén, úgy. Hagyjál békén. Ez eddig nehéznek tűnik. Kell ugrani 3-asat, segíts! Elestem egy 2-es ugrásnál. Dick. Akkor leestem, hagyjál békén, megint ugyanannál. Igen, lekugolok és elesek, hagyjál békén. Jaj. Hello. Dick. Megint leestem. Segítség. Segítség, első ugrás nem sikerül. You stuck? Megint ugyanannál, hagyjál békén. Mi ez már? Én vagyok a parkőrzseni. Jaj. Vicces ez a lyuk. Ide be kell állnom, Dick. Úgy. Leestem, hagyjál békén. Úgy látom, ez egy hosszú cucc lesz. Túljutottam, hagyjál békén. Én túl profi vagyok ehhez. De menő vagyok. Az meg ott 6 milliószor jobb, mint nálam. Mint nálam, azaz, okos gyerek. Egy sprint lélekből megcsinálja idáig. Elestem, hagyjál békén! Nem vagyok ilyen! És esek az első ugrás előtt! Isten! Mondjuk lehet, hogy ebben nem csak ilyen szarságság lesz. Ilyen parkőr. Még mindig nem töltődött le? Letöltöd magadat? Jó, hagyjál békén, én megyek time bombra! Hagyjál békén, én leszek a Leather királya! Én vagyok a Leather király... Anyád! És beszpannol! De szexi! De szexi! Pókhálóba ragadok? Nem, szerencsére. Jaj! Nézzétek már, mekkorákat ugrok, hagyjál békén! Jaj, megsülök! Sül! Megsülök, hagyjál békén! Megsülök! Úgy, pusztuljál meg! De szexi! De szexi! Menjünk kékre, mert az gyorsít. Extrém gyorsan sprintelünk. Pókháló! Anyád picsáját. Na a kékről gyorsan átsprintelek a zöldre, hogy szuper gyors sprintelve, szuper nagyot ugorjunk. Te egyébként itt vagy velünk, Orange bácsi? Megpusztultam, hagyjál békén. Próbáljuk meg ezt a gyönyörű parkört, amit már egyszer kivittem, és feljutottam odáig, a Diamondo szintre. Jaj! Nem tudom, nekem még nem töltődött le. És egyébként is olyan 20 percesre, vagy 10 percesre minimum terveztem ezt a videót. Itten már kurva magasan vagyunk. Itten, úgy. És remélem ez nem egy troll, aki jön és lelök. Jaj. Nem, szerencsére.
Ő esett le magától. És én is leestem. Igen. Dick! Kurva gyors sprint, gyerünk, sprintelj kurva gyorsan. Okos gyerek, sprintelj kurva gyorsan. Oda, úgy, odáig, gyerünk, gyerünk babcsi, one more time. Ah! Ah! 1.49-es Cadillac, az kurva fasza lehet. Jaj! Jaj, jaj! Ah, picsába leestem. Amúgy úgy terveztem, hogy Orange bácsival fogjuk mindjárt 3 napon belül megveszem a SimCity-t. Orange bácsival csinálunk egy SimCity sorozatot. Anyád a Time Bomb! Mert Orange bácsi nagyon jó fejgyerekám. Az konkrét. Az menni. Jöjj, pusztuljál meg! Jöjj, pusztuljál meg! Jöjj, pusztuljál meg, rohadék! Köcsög! És leesek. Dick. Kurva rács. Leestem, basszal meg! Hogy a pisztoly rákcsálna a segjukatba bele? És TF-ezni nem fogok, kussolja be! Hát a nézők parasztok! És lelök! Ez egy troll volt! Dick! Bedobott a time bomba, Dick. Dick! Dick! Ó, super sprint! Gyerünk, babcsi, one more time! Ó, de a bombát! Gyerünk, babcsi, one more time! Rám rakja a poti eventet! Jaj, a picsába felrobbanok majd mindjárt magamtól. Gyerünk, babcsi, one more time! De szexi vagyok! Fú, ez kurva menő! A picsába. Jaj, de szexi, de senki sem jut föl. Na ide lebaszom a bombát. Ha bárki ide megpróbálna följönni, én ide lebaszom a bombát, így. És belepusztul a köcsög. Felrobbantam magamtól, Dick. Akkor respawnoljunk. Respawn! Mondd, hogy respawn! De szexi! Ezt már nagyon sokszor csináltam, ezt a parkour cuckombót. Ezért már egyébként elég jó vagyok benne. Szerintem. A szerény véleményem olyan, mint amikor jobb vagyok parkourözésben, mint MCMS. És az is kiderült végén, hogy nem. Ez meg egy nos skinlopó fasz, így trollkodik. Kurva menőnek képzeli magát, de én lelököm. Jaj, de fasz. Not skinny. Jaj, köcsög, ne ütöljé! Ne utáljál, nocsog skinny. Felhílelem magam. Time bomb, ezt szeretem, ezt a pályát, ez kurva jó. Hagyjál békén, én megyek a támaszpontra. Jaj, így, feljutottam, fuck yeah! De bazd meg, milyen menő vagyok, nincsen bombám. Én vagyok a menekülő babcsika, menekülő babcsika. Én vagyok a menekülő babcsika. Én vagyok a menekülő babcsika, mert én vagyok a menekülő babcsika, mert én vagyok a menekülő babcsika. Én vagyok a menekülő babcsika, és a kurva eső is elkezd esni. Befosok. Ott egy másik cucc. De bele, ugráljuk,
kampoljunk az életünkért. Fú, de szexi vagyok. Fú, ugrás. Én vagyok a torony királya. Jó, hagyjál békén. Itt a vége ennek a kurva résznek. Itt a vége. Csó mindenkinek, és remélem tetszett. Ha tetszett, dobj egy lájkot. És nem tudom, még egy valamit azért el kéne mondanom. Tehát, Dick! És csó.